Kedves utazók, most ezáltal hivatalosan is üdv hát a mennyben, békesség és öröm vár rád 27-ben, emberek mosolyogva haltak meg, mert nincsen miért aggódni. Béke meddig csak ellátsz, nyugalom a halál után. Üdv hát a mennyben, nézd milyen szép minden, mi hangulatos, ne hagyd el a szemetet, nálunk minden tökéletes, nyíltság, függetlenség vár, mindenki szépséges. Annyira örülök, hogy itt vagytok fent velem. Ha körben néztél, utána sosem vágysz vissza el. Sajnálom, ez átmeneti, nem maradhattok itt. Mert minden egyes nap itt fent a legszebb valaha. Üdv hát a mennyben, yeah. Azt a kurva élet! Azt látom, akire gondolok, hogy látom. Mit keres ő itt? Egyáltalán hogy jutott fel ide? Ki nem szarja le! Intézkedni fogunk most azonnal! Várj! Harcot akarsz indítani? Itt fenn mindenki orral. Jobb, mint várni arra kurva kiírtásra! Ssss! Uram, mi volt a szerások egyetlen szabálya? Senki, csak az ördögözők tudnak a népírtásról. Igen, tudom. Esisegribanc! Hallgatni kéne a Lieutenant Redem. Geci! Szera, ne lopakodj mögém csak úgy, anyám. Felség, bocsásson meg, de mit csinálnak itt ezek a pokolfajzatok? Most nem sikerül megfékezni a démonok nyugtalanságát, és most Lucifer is benne van. És most találkozó szervezet meg a félrevezetett lányának. Sosem egyeznék bele az éves tevékenységeikbe. A Mennyország biztonságának megőrzése az oka. Arra, hogy megengedjük. Mégis mit akarsz tőlem? Csak egy faszi vagyok. Azt akarom, hogy tegyél meg mindent, hogy ez a problém ne legyen a jelenleginél rosszabb. Tettük egymást. Ja.